fiam, pipik! Köszönjük meg a zenekarnak, hogy eljátszották a régi utcabás slágerét. Nagy tapsot a srácoknak! Képzeljétek, idefele jöve láttuk, ahogy a Rocky Robi éppen Marinával veszekedett. És elég komolynak tűnt, mert ordibáltak, lögdösödtek, és nem tudjuk, hogy vajon mit mondott utoljára Rocky Robi Marinának. Szerintetek? Nem hallottam semmit sem, úgyhogy próbáljuk meg még egyszer együtt, közösen. 3-ra. 1, 2, 3. Jól van. Már csak az a kérdés, hogy maga Rocky Robi elmondja, hogy vajon mit mondott utoljára Marinának. Óra, de kössem. Szeretném. Mi van, kicsi? Szóval, hogy mit mondtam a Marinának? Tudtok olaszul? Jobb, ha nem tudtok. Azt mondtam neki, cazzo turro, de che balla, palla, muccia bocca. Most ezt nem fordítom le. Egyszerűen. Ciao Szóval készültem, még nekem felejtem el. A kedvőm volt egy blondban ő, ha zöldebb kettem fel. Még a figyelőn előttem, szépen eltegyültem, zene szólt a góban, és csak rád gondoltam. Ciao, Marina, jó lesz velem menni újra. Ciao, Marina, táncomban összeújva a videónak. Szédítette a fejemet, én átszóltam mindenemet. Sárnak úgy csinálja a kisnyát, hogy csúlát csak a könyvöket. De meg a táncoltál, nekem belindulnak, a szaxofon is híred el a váramon. Ciao, Marina, könnyen úgy csomagolóra. Ciao, Marina, hogy szeretettem téged, ha mértem. Most táncinálsz egy ember előtt? Ne akarsz égetni újra? Föl akarsz szarnozni? Kis hülye! Csak ezt neked éjjel, vízesre sírom majd a párnám. Nézd, a bánat nincs még vége, 100 éve lány párnám. Marina, jobb, ha többet nem is látnak. Ciao, Marina, a nőmére úgyis szól bőválnak, szektorálnak. Marina, most meg hova tűnt? A szíved a meccsen. Hát feledni viccem is előtt. Marina, hova mész? Mossák ügyen vissza az emlékkönyvet. Marina, ne tégy tönkre. Szerettek te mint a falon. Hogy csak karod, hogy csak gyere, hogy csak karod. Nappal csókolom azán, akarod élni, nappal csókolom. Kisanyák, ilyen csúles művő nem volt még a környéken tudom. Ha mennyiben nem volt, akkor én kész vagyok. Gyere hát, megsugom, hogy micsoda.
Táncoltassák meg az én idáimat, nyugodtan bárki jöhet random. Az folytasd! Even up sugar can't be dynamite. Takarok csak is minket vár. Kötött árva volna, hogy megveszem az utat. Lerúccannak az alapfalta, várok egy-két cuki baba. Repesztünk már jó ideje, jó lenne, ha lenne friss tvízere. Zsebrádió
jaj, jó, nagyon jó, nagyon igyekszed, hogy jó, jó, jaj, jó, jaj, jó, nagyon jó. Kibert a pesti limborás, mindenki éli limborás. Na mi lesz már? Na jó, majd a fejlesztőnek nektek, hagyja most. Egy nagy tapsot adjatok be! Nem is elbúcsúzunk. Nekünk nagyon tetszett, amit csináltatok. Jól esett. Frankó közönség. Még egy rock and roll, belefér! Még egy rock and roll, belefér! Ezzel akkor kezdek! A tennékben valami napon vajon, a New Orleans. A vízszín, a lányban, a New Orleans. A Mississippi-ban egy icipici kis báterán. Valami fájtelen, az esmosának nincs túl szerencsés, az értelem. Hozod az angolra, az ő szponzora, az is kurtalan. De a kis búfelejtő, a világot jelentő színpadán. Este búbú játszanak csikitában, és ez a semmi ám. És hogy kezdtük a koncertet? Szabó Marci szólógitár, Jule Kerék dob, Szendi Gábor percussion, Professzor Litényi Gábor szaxofon, zenekarvezetés, billentyű, Csolti Ferenc, gőgő, basszus és minden.
Ő nagyságát úgy hívják, hogy Florina. Ezt talán úgy hívják, hogy mielőtt bemondanám a nevét, tudjátok, hogy a Will Smith az egy nagy amerikai színész, az ő társaságát és a társulatát és a táncosait ő tanította be. Ő Gina Gida! És ez pedig egy csak csodálatos szombat este volt, Cserkészvárosban, Szigara Robert, köszönöm, és az Ergő is köszönjük szépen! Na, hadd halljunk, gyerekek! És még egy szolgálati közlemény, közben tapsoljatok! Köszönjük a meghívást a városnak, és köszönjük a legnagyobb szponzorunknak, a mi támogatónknak, a Teremtő Jóistennek, hogy adta ezt a napot. Zene volt, barátság volt, jó közönség volt, jó zenekar. Dicsőség Istennek!